Na, hallod, az meg, ne tedd már le a hangkamerát, te mi az buzi? Dögöljé meg! Na várja, ez mi? Bazzeg, hát akkor vedd le a hangeremet, geci, hát... Lejjebb vettem át a faszopó. Én azt is hallja? Hát persze. Mégsem bok, mégis nem. Nem merek játszani. Én itt lekempelem. Jó! Mi a fasz? Ez miért? Miért? Ne foss ez a loot bag, ez nem támad. Gyere! Itt van, ez nem bánt. Csak ne vettem a loot. Jézusom! Bár ez a loot, az kell. Várja, elveszem fotót. Mit? Elveszed tőle? Ja. De hova futunk? Jó cső! Nem veszem el! Hova? Nem jobbos nem volt. Itt a slime valahol. Ja, jó. Gyere. Ah, itt vagyok. Igen, vagyok. Jó, ezt elkaptam a fejedet, szavasz. Vidd ki a cuccokat, meghaltam. Ó, bazzeg, de megértem, keci, ne! Meghaltál, nem áll? Vagy nem tudom a faszomba cső. Hát egyenesen már csak itt arra nem voltunk. Fire exit, ez nem mászol a kulcskedve. Jézusom, hát azok proffos. Fönt is offos. Ennyi volt? Kikerültem a turretet. Át lehet futni. Hogy? Várjál, szólok mikor jön. Várjál. Még ne. Még mindig ne. Most, fuss. Kurva. Köszi a részvételt. Itt lehetem úgy eladni a cuccokat. De Ja. Nyommak sokszor egymás után. Mi? Szokott kidobni ilyen pusztájtőt, ilyen vicces itemet. De jó sokszor. A fasz, tuti nem. Mondom, hogy kidob egy jó cuccot. Szivatsz. Mit fosol? Tuti szivatsz, köcsög. Én soha. Nem baszol át. Én erre nem. Anyád, ez a labirintus. Semmi. Itt semmiért. Anyád, menj már a faszomba! Mit csináljak most? Menj ki. Nem tudom, merről jöttünk. Vidd a cuccom! Köcsög. Csak nyomogat nyugodtan. Aha, Látod? cigány. Nem. Nyom már meg még egyszer.
Lassú. Jaj! Nem most amerre néz. A túlkál. Nem. Nem. Ja, ezen csak rá kell nézni, jó? Ó, bassz meg. Anyád. Gyere, Nagyon olaszul. hangos. Nagyon hangos a játék. Jaj, cigány! Mi lesz? Nyomkod már, bassz meg. Látod? Nincsen semmi. Mit? Ja. Látod? Nyomogad már. Nem lehet kikapni. Nem. Csak kikerülni. Amerre Megy valami a úgy földre. érzed fel. Hello there. Bazd meg! Ne! Mi van? Ne, itt a Jester, bazd meg. És az mi? Mi? Gyorsan! Gyorsan! Kifele! Ne, szedj lutot! Nem bírom! Ne. Húzunk a faszomba. Valami fut! Csak rappog a tűz. Gecim? Én nem bírom. Ne fossál, csak rappog a tűz. Tesó. Gyere ide! Mi van? Nem tudom! Nem nézek oda! Mi van? Nem nézek oda! Leveszem a fület. Bazd meg. Te geci fejű. Megnéztem mit. Szerintem csak megnézem mindenki. Leteszteljük már élesre. Mindig egyszer dobtam egy. Ez mi volt? Geci volt ez, bazd meg. Ragd már! Nem? Arra vagy. Na, itt jobbra ez tiszta, nem? Erre nem kell. Én most arra lenne, hogy most a festésről, hogy rajzolok egy X-et, igazából két helyre lehet menni, szóval már csak ez marad. Ragd már le ezt a szart, bazd meg! Várjál! Jó cső! Mi volt kicsi? Egy pók. Szia Jester! Itt a Jester. Gyere már vissza. Nem. Megcsapom, gyere! Nem, várjál, de esnek vigyük vissza a cuccokat. Ne, bazd, Az a- szétcsapom. Mi van, cigány? Gyere, Vigyük vissza. szétcsapjuk, bazd. Üsd meg a gecibe. Én nem láttam semmit, amúgy csak hallottam, mondom, hogy mentem. Ha? Gyere! Gyere! Mi van, cigány? Vonz ide! Ufa! Üsd meg a gecibe. Mert így egyébként kell majd cipelnem. Ha, megmondom. Gyere, kucs! Ha? Mi van? Várjál, betolatok.
Nem tudom, hogy egyből bekabalazza az meg, hogy érted, hogy bepókálod. Vagy csak megsebez. Csináld azt, amit mondom. Gyere utána. Gyere utána. Gyere. Nem merek, nem mozdulok. Gyere. Mentem a passzomba. Rossz irányba rántottam az egeret. Hol vagy? Nem láttad? Az vagy, sok minden egy hitel. Van itt izé. Mi? Dorás fészek. Gyere kutya! Az a baj. Hát... Figyelj meg. Ott fönn! Várjál. És mit csinálja? Jó, sőt. Zárd! Zárd! Jó! Mi van cigány? Jó! Mi van cigány? Megvan. Lehoztuk ezt. És sokkal beljebb tudja tartani az autót, nem létező íveket használ, nem létező íveket körbe autózza! Hát körbe